Milano. Mindenki mást keres egy autóban. Van, akinek az öntöltő hibrid motor ad erőt, másnak a vezetés támogató rendszerek. És van, aki csak ki akar tűnni a tömegből. A Renault-nál biztosan megtalálod, ami kihozza belőled a legtöbbet. Válasz új Arcana, Captur és Clio modelljeink közül vállalkozásoknak akár 1 millió forint kedvezménnyel. Eurofinanszírozással a THM Fix 2,9. És ez az USB, csak ezzel nincs zene. Át kell állítani USB-re. Nincs rajta műsor, de egyébként lehet rá fölvenni, rádióról lejátszani, számítógéppel venni, azt lejátszani. Ezzel a számsorral, gombsorral lehet vezérelni az USB-t, meg a CD-t. Hát ennyit tudnék róla elmondani, ha valakit érdekel. Köszönöm, ha megnézte.